Na sziasztok! A kézműves tábor az már elkezdődött nekünk, már tegnap, mert tegnap elmentünk a praktikába, és ilyen 10 mm-es kis léceskékből összeállítottunk Szilvi nénivel ilyen kis kereteket. Ebből lesz majd a festővászon. A festővásznat, a kanvaszt, azt Kínából rendeltük, mert hogy ott jóval olcsóbb. És akkor kezdődjön a kézműves foglalkozás. Ráhelyezzük a feletre a vásznat, ezt középre beállítottam. Van egy ilyen kárpitos kézipisztolyom, ezzel lesznek majd rögzítve a dolgok. Aztán a másik oldalt is megfeszítjük. Hát ilyen feszítő fogó hiány én próbálom a kezemmel minél feszesebbre megcsinálni a vásznat a keretre, de azt gondolom, hogy elég erős kezem van ahhoz, hogy ez működjön. Már kész van mindjárt két oldala. Megfogadjuk. Ezt is ráfeszítjük. Utána most jönnek a hajtások, hát ezt... De igazából a kárpitos oldalakon, hát nem sok használható volt, szerintem őrzik a titkokat. Azért ilyen úgy csinálom. Egyszer lerögzítem itt a sarkokat még egyszer, hogy ez nem legyen. Utána szépen behajtjuk, ezt így ráhajtjuk, és az egészet így visszahajtjuk fölfelé, próbálom feszíteni, hogy ez jó legyen, és amikor ez megvan, akkor megkapja a csarkot, és az egész kultúráltan néz ki a sarka neki, ennek feszes is, behajtjuk. Szépen megvan, lerögzítjük a közepét neki. Ezt megcsináljuk a másik oldalt is, ezt az egészet lerögzítem. Egyébként nekem is ez az életem első festővászon készítése, hát ahhoz képest nem is rossz. Most jön az utolsó sarok, ezt szépen behajtjuk, fölfeszítjük. Közepét fogadjuk, és így elkészült, így néz ki hátulról, és ez lesz majd a művészeknek a festőfelülete. Szerintem jó lett. Sziasztok!